Sziasztok! Az én nevem Lukemin99, amint tudjátok, és üdvözlök mindenkit a legjobb videóba. Amint azt észrevettétek, ugye jó pár évig nem volt ezen a csatornán videó, viszont nem sokára lesz egy újabb zenés paródiám, és ennek örömére szerettem volna csinálni egy ilyen beszámoló, update videót, amiben elmondom, hogy mi történt, mi volt az utóbbi pár évben, és hogy miért is nem voltam annyira aktív. Úgyhogy vágjunk is bele! Egyébként előre is szeretnék bocsánatot kérni az emberektől, hogyha angolul jutnak eszembe szavak. Most ebben nincs semmi bunkóság, őszintén az van, hogy én ugye külföldön élek, már 4,5 éve, majdnem 5. Szóval minden egyes nap angolul beszélek, angolul dolgozom, angolul olvasok, angolul kommunikálok, szóval egy csomószor van, hogy egyszerűen angolul jutnak eszembe szavak, vagy kifejezések, szóval ha ez megtörténik, akkor ez azért van. Rendben? Csak hogy tudjátok. Most itt volt egy olyan kérdés, hogy te angol vagy magyar. Nem vagyok angol, surprisingly. Magyar vagyok, viszont egy olyan környezetben nőttem föl, ahol folyamatosan ki voltam téve lehetőségeknek, hogy gyakoroljak angolul, illetve beszéljek. Most kezdődik azzal, hogy az édesanyám egy angol tanár, és ő igazából egyedül nevelt minket, és folyamatosan arra ösztökélt minket, motivált, hogy beszéljünk angolul. És ezt most miért mondom mind? Azért, mert szeretnék mást is inspirálni, illetve motiválni, hogy nyugodtan próbáljátok megtanulni egy másik nyelvet, attól függetlenül, hogy nem laktok külföldön, ez nem egy befolyásoló ok. Én élő példa vagyok rá, hogy meg tudtam tanulni egy nagyon magas szinten angolul, még úgy is, hogy nem értem kint. Csak ösztönösen azt kell csinálni, hogy amit tudtok otthon, azt azon a nyelven próbáljátok meg. Olvasni könyveket, filmeket nézni felirattal, zenéket hallgatni, játékokat, amit játszotok a gépen, azt is abban a nyelvben. És ezzel egy nagyon magas szintre el lehet jutni, még úgy is, hogy nem értetek kint. És ezután, ha utána mentek ki külföldre, és utána költöztök ki, sokkal egyszerűbb lesz, sokkal könnyebb dolgotok lesz, mert már bennetek lesz az a fajta tudás. És valamilyen szinten az a kultúra is, amit a nyelv magába foglal. Mert ugye a nyelv az nem csak egy nyelv, hanem van benne egyfajta kultúra és egyfajta personality. Ja. Egyébként máshol akartam forgatni, eredetileg kimentem a tengerparton, nagyon szép tengerpart van itt, viszont annyira fúj a szél, hogy nem hallani semmit a videóban, és ezért el kellett jönni egy kicsivel halkabb environmentbe, ami itt van az erdő közepén. Úgy néz ki egy kicsit, mint a Lord of the Rings-nek az legelső sortja, amikor ott van a Frodo a megyében. Na mindegy. Második kérdés, hol tűntek a magyar paródiák? Most ezt azzal kezdeném, hogy amióta a YouTube megváltozott, ugye megváltoztatták a szabályokat, sokkal nehezebb és sokkal rosszabb zenés paródiákat csinálni, mivel egyrészt nem hozza be a YouTube a videókat, ha csak nem keresel rá konkrétan. Például a Witcher paródiát is tök nehezen hozza be a YouTube, ha csak nem keresel rá szó szerint. Viszont a Hotline Blinget azt meg folyamatosan bedobja, és folyamatosan nyomja, mert ugye az híresebb volt annál, és sokkal több a nézettség. Na most nálam sokkal sikeresebb és sokkal nagyobb videósok is egyébként abba hagyták a zenés paródiákat, mert egyszerűen az a mennyiségű effort, meg az a mennyiségű idő, amit belerak az ember, az nem jön vissza abból pénzügyileg, amit ebből lehet keresni, mert mivel zenés paródiák, ezért ugye van ennek egy dallama, még hogyha saját hangszerekkel is csinálod meg, saját gitár, saját dob, etc. Attól függetlenül maga a dallam az owned by someone, az valakié. És ezért rá fogják rakni a copyrightot, többen is, amivel valamennyien szinten elmegy a bármi pénz, amit keresni, illetve a Google maga is rárak még egy 60%-os ilyen részesedést, úgyhogy egyszerűen alig lehet ezzel keresni valamit. Szóval az az ember, aki ezt csinálja, hogy ezek a youtuberek, azok majdnem, hogy ingyen csinálják, basically ingyen csinálják mások, illetve a saját szórakoztatásukra. Viszont a jó hír az, hogy nem sokára lesz egy új magyar paródia. Édesanyám nemrég találkozott véletlenül a Scottish Beyoncé-val. Egyébként úgy hívják, hogy Lewis Capaldi, nem tudom, ismeritek-e, elég híres. És neki elkezdtük hallgatni a zenét, a dalait, és az egyik dala az, ami igazából adott nekünk ihletet, adott inspirációt, hogy erről legyen egy paródia, és azt fogjátok nem sokára látni. Egyébként ez az ötlet már egy jó pár éve jött, viszont akkor teljesen el voltam foglalva egyetemmel, sulival, illetve dolgoztam, úgyhogy késve sikerült csak ezt a videót megcsinálni, de finally most már jön. Harmadik kérdés, élsz még?
Igen, még igen. Nem, viccet félretéve, de élek, de viccet félretéve, nekem gyerekkorom óta az volt az álmom, hogy színész legyek. Én színészkedni akartam professionally, hivatalosan, professzionálisan, és ugye egy pár évvel ezelőtt én kiköltöztem külföldre, Nagy-Britanniában. És elkezdtem tanulni rendesen egyetemen színészetet, és azóta meg is szereztem a színész és előadó diplomámat, viszont ez nagyon elvette az időmet. Szóval teljesen el voltam foglalva, emellett még dolgoztam is, és építettem a karrieremet. Szóval igazából ezért nem voltam nagyon aktív, mert az életem nagyon-nagyon busy lett, tele lett. Viszont nem unatkoztam emellett, tehát ugyanúgy dolgoztam, folytatom a dobolást, zenélek, gitározok, néha elmegyek lovagolni, főzök, játszok a gépen, és nemrég meg elkezdtem tanulni vezetni, ugye a bal oldalon nyilván. Szóval nem unatkozok, teljesen tele van a tányérom úgymond, mindig van mit csinálnom, viszont maga az egyetem, a dolgozás és az itteni élet az teljesen elvette az időmet, és egyszerűen nem volt időm rendesebben csinálni paródiákat, illetve videókat. Viszont amit nem csinálok, nem dohányzom, nem iszok alkoholt egyáltalán, nem drogozok semmilyen formában, egészséges életmódot élek. Most ezt azért mondom, megint, again, hogy az embereket inspiráljam, akik ezt látják, akik nézik, hogy ezeket nagyon nem jó csinálni, és ha bármit el akartok érni az életben, illetve szeretnétek egy karriert, akkor ezeket ne csináljátok, mert ezek csak elveszik az időtöket, elveszik a pénzeteket, illetve nem tesz jót nektek egészségügyileg sem. Oké? És én azt mondom, hogy ez nagyon sokat segít, mert azzal, hogy én ezt mind nem csinálom, teljesen tisztán van az agyam, tiszta a testem, és ezért sokkal könnyebb arra fókuszálni, ami fontos számomra. Van egy új csatornám ott is, ezért ott is fogok posztolni, ezt a videót is fel fogom rakni oda, illetve ha van bármi paródia vagy update, az megy a TikTokra. Szóval, ha szeretnétek követni rajta, akkor itt van a felhasználó nevem, illetve itt van az Instagramon is. Na most elmondom azt is, hogy mi történt az Instagramommal. Egy jó páran követtek a régi accountomon, a régi profilomon, és lehet, hogy észrevettétek, hogy egyszerűen eltűnt. Na mi történt az accounttal? Hát az történt, hogy valami AI, valami robot, valami AI úgy döntött, hogy az én accountom, az én profilom az nem követte a community guidelines-t, ahogy ezt elmondták. Ez nyilván nem volt igaz, tehát az én profilomban nem volt semmi baj, én csak azt posztoltam, hogy hol járok, hol utazgatok, illetve videós dolgokat, de valamiért az AI úgy döntött, hogy ez nem felelt meg az elvárásoknak, és ezért deaktiválták az accountot, a profilt. Permanently, tehát véglegesen, és ezért kellett csinálnom egy új profilt. Úgyhogy igazából onnantól kezdve azon a profilon kezdtem el posztolni mindent, a színészkedésemmel kapcsolatban, a saját életemmel is, úgyhogy ez a neve, Luke Kevin Acting, Luke Kevin színészet, színészkedés. Szóval ha szeretnétek followolni, szeretnétek követni, akkor azon lehet, mint a TikTok is. Igen, és igazából ennyi. Ha van bármi kérdésetek, akkor tényleg nyugodtan írjátok le a komment szekciókba, mert nagyon szívesen válaszolok. Most kicsivel több időm van, úgyhogy szeretnék aktívabb lenni a csatornán is. Bármi kérdés, rakjátok a komment szekcióba, és válaszolni fogok rá. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót. Ha tetszett, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, osszátok meg egy baráttal, egy ismerőssel, hogy Lukemin99 visszatért. Hamarosan lesz egy új videó, új magyar paródia, zenés paródia, úgyhogy remélem, hogy tetszeni fog, srácok. Bye bye!